Habos kávé, ahogyan én szeretem. Nincs műsor szponzorok nélkül. A személyes hangulatú beszélgetések létrejöttét fontosnak tartotta aranyfokozatban a Kávélabor, a professzionális anyagmozgató gépeket, technológiákat tervező és gyártó 3B Hungária Kft., a Göcsej Tájegység hagyományainak továbbélését elkötelezetten támogató Nasztebau Kft. Ezüst fokozatban a fenntartható agrárium innovatív fejlesztője, a Baki Agrocentrum Kft., a közműépítő és különböző földmunkákat végző Hidrokom Kft., a nemzetközi ingatlanforgalmazó, a Remax Home Center Zalaegerszegi irodája, az acélszerkezeteket tervező, szerelő és kivitelező Tornyos és Társa Kft., bronzfokozatban a kávé, koktél, limonádé szirupok, pürék gyártója és forgalmazója, a Kiki Mix és Co. Kft. A műsor támogatója az Alaszám Informatika, az intelligens megoldások szállítója. Varga Vencel 2000. szeptember 18-án született Zalaegerszegen. Édesanyja Kis Csilla fodrász, édesapja Varga György kamionsofőr. Egy húga van. Az általános iskola után középiskolai tanulmányait a zalaegerszegi Zrínyi Miklós gimnáziumban folytatta, ott érettségizett 2019-ben. 2017. január 12-én volt az első slam poetry fellépése. 2019 óta tart rendhagyó irodalomórákat középiskolákban. 2020-ban szervezte meg első önálló estjét. Előadásaival az ország nagyobb városaiban lehet találkozni. 2021 óta készít TikTok videókat az irodalom, a zene és a mindennapi élet témaköreiben. Követő tábora meghaladja a 78 000-et. 2023. október 28-án 5 tusa című estjével mutatkozott be a Duma Színházban. Köszöntöm a Habos Kávé, ahogyan én szeretem nézőit, hallgatóit, a beszélgető társam Varga Vencel, előadó és tartalomgyártó. Szervusz, Vencel! Hello! Az izgatja többek között a fantáziámat, hogy milyen iskolai élményeket őrzöl. Legyen ez általános iskolai, középiskolai, biztos, hogy nagyon sokat. Mondj egy példát, ami mondjuk hat mind a mai napig rád. Ami hat mind a mai napig? Abban teljesen biztos vagyok, hogy én egy 8 osztályos gimibe jártam az Zrínyibe, itt Zalaegerszegen, és én előtte a Landorhegyiben nem feltétlenül mondanám azt, hogy a vakok között a félszemű voltam, de cserébe rendkívül jó tanulónak számítottam abban az osztályban, ahova én jártam. És ez azért egy nagyon nagy bélyeg egy ilyen fiatal srácra mindenképpen, hiszen azért nem tanultam valami sokat, és akkor hirtelen az ember egy ilyen istenadta tehetségnek kezd el érezni magát, ami nyilvánvalóan nem igaz. Mindez pedig azt invokálja, hogy amikor átkerül valószínűleg egy másik suliba, ezt a hagyományát tovább akarja vinni az ember, de aztán kiderült, hogy ott meg már nem én voltam a legsikeresebb tanuló, sőt kifejezetten középszerű voltam, vagy inkább az alsó középosztályt erősítettem. Ehhez képest azért egy nagyon-nagyon traumatikus élmény volt, és hirtelen ugye nagyon nagy bizonyítási vágy lett az emberben, hogy akkor hogyan tudnám én megmutatni magamat, ami korábban ugye elég volt ezzel a szószólvickéléssel, úgyhogy szerintem nekem onnan indult minden, ami miatt lehet, hogy most is beszélgetünk. És kitaláltad akkor már ott, hogy hogyan fogod magadat megmutatni a többieknek, és visszamenni arra a szintre, ahova te elképzelted magad? Nem feltétlen volt az, hogy most nekem a legjobbnak kell lennem, tehát hogy de nyilvánvalóan azért az Zrínyi gimnáziumra eléggé nyilvánvaló a versenyistálló kifejezés, és ez nálunk ez teljes egészében igaz volt. Mindezek mellett pedig igazából csak úgy éreztem, hogy ez gáz, tehát hogy mindenki jó valamiben, én meg nem tudtam focizni, jártam kosarazni régen, de hogy így nem voltam jó, sőt múltkor, amikor találkoztam, egy volt edző mellé, azt mondta, hogy én voltam a kabala, úgyhogy ez nem egy ilyen pozitív jelző, azt hiszem. Mindezek mellett pedig, tehát hogy azért nyilvánvalóan frusztráló az ember számára egy ilyen mérhető esély is valamilyen szinten, és az aztán az ember egójának sem tesz feltétlenül jót, vagy így
az általános elhelyezésben, hogy én nekem mi keresni valóm van egyáltalán itt vagy az életben. Sem fociban, sem kosárlabdában, semmilyen más sportágban nem találtad meg a Nagyon szeretek focizni, kosarazni mind a mai napig. Szerintem egészen jól kosarazom, de hát azért ez a ZTGK-nak az utánpótlásának szintén ott a középmezőnyéhez volt elegendő, kicsit ám szintén az aljához, úgyhogy ezzel azért nehéz volt operálni. Tehát, hogy kosaras nem lettem. Szerettél volna? Nagyon. Én meg voltam győződve, hogy minden gyerek annak idején, hogy amikor ahogy az udvarba kosarazunk, akkor így elhalad egy autó, hogy megáll pont, akkor beverek egy büdös nagy kosarat, és akkor kiszáll egy ilyen scout, és elmondja, hogy úristen, hát viszünk téged Chicagóba, és ez így reménykedtem, hogy ez megtörténik. És akkor mindig, mikor megállt egy autót a környékünkön, anyám azért egy fodrász ez amúgy, akkor így azt hittem, hogy igazából engem akarnak nézegetni, csak itt titkon, és ez nem történt meg. Vagy lehet, hogy megtörtént, csak pont akkor kihagytam, úgyhogy itt maradtam. Tehát a sportban nem sikerült kitűnni, akkor mi volt az, amiben azt gondoltad, hogy egy kicsit kitűnsz a többiek közül? A versenyistálóból kiemelkedsz valamilyen szinten? Hát azt nem feltétlenül a versenyistálóban találtam meg. Nekem az első ilyen írásos emlékem abban, hogy én miben vagyok jó, az Balatongyöröki nyaralások, amikor a gyerekeknek óhatatlan feltűnési vízbetegsége van arra, hogy akkor a szülők, akik csak szimplán söröznének, boroznának, beszélgetnének egymással, hirtelen a figyelemhiány azért nagyobb burrá válik a gyerekeken, és akkor játszani kell valamit, amivel meg tudjuk mutogatni magunkat, és nálunk az úgy volt, hogy játszunk cirkuszosan, mindenki majd valamit játszani fog, és én mindenki oroszlának volt, de most az eléggé megalázónak tartottam volna ott anyámék előtt vonaglani, de valaki ezt szerette, hát jól van, lelke rajta. Én meg arra emlékszem szintisztán, hogy Shooter Club részeket szóról szóra tudtam memorizálni valamiért, és azokat így fejből visszamondtam, és akkor ugyanúgy hangsúlyoztam, hogy minden, és akkor úgy elkezdtek röhögni rajta, de úgyhogy nem is értettem sokszor a poént, hogy mi vicces benne, de hát mindegy, mondtam tovább, és akkor ők még nem hitték el, mert ők meg nem tudták, hogy van Shooter Club, vagy így ha tudták, legalábbis nem látták ezeket a részeket, úgyhogy tök eredetinek tűntem. És akkor minden másik ilyen gyerek, én is az a mesemondó versenyes gyerek voltam, úgyhogy onnan indult az egész. Ez haladgatott tovább. És akkor begyűjtötted a tapsokat a balatongyöröki fellépéseken idézőjelbe téve. Igen. És nagyon örültél neki, hogy hát igazából nem volt nagyon nagy tapsás, sőt igazából szánalmasan nagy csendek voltak, de ez azért az előadói pályámnak az elejére egészen jellemző maradt, úgyhogy igazából nem volt nagyon. De nem vetett vissza? Nem, feltétlen persze. Tök érdekes volt, hogy amúgy mennyire foglalkoztatja az embert a nem tetszésnek a gondolata. Hogy a nem tetszés elleni bizonyítás, vagy pedig az, hogy a másiknál jobban tetszés, az mennyire egy ilyen mozgatóerő volt nálam például. De én amikor elkezdtem szlemmelni, akkor nem azért kezdtem el szlemmelni, mint ahogy, tehát ugye ez rendhagy irodalomórákon is mindig kérdés, hogy miért írunk verseket ilyenek, és akkor mindig ugye megfejtjük, hogy amúgy csajozni akarunk, hogy általában nem volt, nálam az volt, hogy nagyon mérges voltam egy csávóra, aki szerintem középrossz szövegeket írt, és nagyon-nagyon ovációval fogadták mindig ezeket a nagyon komoly szófordulatait, mint például az, hogy slamtől slamben, ami eléggé olcsó. Szerintem legalábbis, és akkor dühös voltam, és akkor jelentkeztem egyik alkalommal, hogy na jó, akkor ennek vessünk véget, és akkor ennél tudok én jobbat élni. A slam az azért jött, mert abban az időszakban az egy népszerű dolog volt? Hát Zalaegerszegen mindenképpen. Lehet, hogy máshol is. Volt egy ilyen virágkor ott ennek 2017-8 környékén, és abban biztos vagyok, hogy valamilyen hullámot én is meglovagoltam. Azért az ember, aki így el van a maga világában, hirtelen beszédtémává válik másik iskolákban, csak azért, mert vicces szófordulatokat talál ki, vagy lopál másoktól, külföldi előadóktól szintén. Azért ezzel eléggé könnyű volt operálni. Tudtam azt, hogy hogyan kell slam szöveget írni, amivel nyerek Zalaegerszegen. Ez most komoly? Hát volt is ebből eléggé, hát nem csúnya balhé, de hogy azért volt ennek egy története. Pont az volt, hogy nyertem valami 3-4-et, és mondtam, hogyha még egyszer most innentől zsinórban 4-et nyerek, akkor többet nem jövök. Ez semmi értelme akkor. Ezért nagyon nagy, akkor az egóm az így az egekben volt, tehát ahhoz képest most sehol nem vagyok. Hála Istennek kinőttem a gigásziágó, és mindenkinél jobban tudom korszakomat, és tényleg nyertem nem 4-et, hanem 5-öt. És aki mondtam, hogy jó, hát akkor ez ennyi volt, majd valami lesz helyette. Politológiára jelentkeztél. Hogy nem az irodalom volt a cél?
Hát gondoltam, hogy nem feltétlenül akarok ilyen... Idézek egyet, Marosiné tanárnőnek volt egy ilyen mondata, ezért az Egerszegen Marosiné tanárnőt nem kell sokaknak bemutatni szerintem. Ő mondta azt, hogy szerintem abban lesz a jövő, hogyha minél sokrétűbb az ember. Tehát, hogyha ilyen 800 lábon állsz, akkor aztán mindig, hogyha valami eltűnik, akkor is még ott van az a 799. És én ezt nem feltétlen direkt vettem fel ezt a dolgot, de aztán egy idő után elkezdtem én is azt érezni, hogy ebben van valami nagyon nagy igazság. És ugye abban az esetben, hogyha én csak az irodalmi vonalon indultam volna el, akkor az minden ilyen nagyon-nagyon minden egy lapon lett volna. És akkor így simán benne van, hogy egy-két éven belül befutsa ez az egész, hogy nem lesz kedvem már irodalommal kapcsolatos dolgokat csinálni. Mindezek mellett úgy éreztem, hogy akkor a politológia az egy ilyen legkisebb rossz, amúgy nem érdekelt semmi. És hát pont ez volt a baj, hogy az irodalom esetében el kellett volna olvasnom olyan irodalmi alkotásokat, amik nem érdekelnek. És akkor ugyanúgy én is csak meggyűlöltem volna az irodalmat, mint amit ugye próbálok tanítani vagy továbbvinni, hogy az irodalomnak az a lényeg, hogy megtaláljuk magunkat benne, nem pedig az, hogy ezt el kell olvasni, és akkor... Honnan jött az az ötleted, hogy iskolai irodalom, rendhagyó, azt tegyük hozzá, rendhagyó irodalomórákat tartsál? Tehát a saját tapasztalataid, hogy te nem szeretted, vagy ezt el lehet mondani másképpen, tehát egyáltalán az embernek hogy jut eszébe, hogy figyelj, én ezt sokkal jobban el fogom tudni mondani, mint a tanár. Hát valahol ez a sokkal jobban el tudom mondani, ez szintén az egómnak volt köszönhető, ami akkor azért túltengett egy 16 éves, 7 éves elmében, hogy mindenkinél jobban tudok mindent. És ez azért nagyon-nagyon nagyban hozzátett. Viszont én nem feltétlenül azért kezdtem el, mert hogy én magamat akartam mutatni, meg nem feltétlenül éreztem azt, hogy én most megváltom ezzel a világot. Inkább az volt számomra a cél, hogy igen, akkor az emberek megtalálják magukat benne, és tehát, hogy mint ahogy nekem sem mondták el, hogy hello, amúgy meg tudod találni magadat az irodalomban, csak máshonnan kéne megközelíteni az egészet. Plusz, tehát, hogy azért egy ilyen impulzív világban a lineáris oktatásnak esélye nincsen. Szerintem az ilyen csoportmunkáknak sincsen esélye, tehát teljesen másnak kéne történnie, meg ez a jaj, hogyha a telefonon kitöltöm, hogy ez nem megoldások, ezek ilyen tüneti kezelések, és azoknak semmi értelme nincsen. Hanem akkor változtassunk meg az egészet. És én úgy gondoltam, hogy ha megváltoztatjuk nagyban az általános gondolkodását az embereknek arra, hogy az irodalom mi maga, akkor onnantól azért sokkal előrébb leszünk. Valami ilyesmi. Igen. És neked mi az irodalom? Hát az irodalom és maga az irodalommal járó emberek és gondolatok az maga mind a humánumnak a kiteljesedése. Tehát, hogy minden, ami emberi érzelemmel, bármivel kapcsolatos, és akkor nem feltétlenül az irodalom, inkább akkor a művészetet tekintsük annak, tehát, hogy azért minden lehet művészet, és nem kellenek olyan emberek, olyan személyek, akik egy ilyen felsőbb tudás birtokában akarnak állni, és ezt a felsőbb tudást aztán kinyilatkoztatják, vagy pedig tovább szolgáltatják. Nyilvánvalóan kell egy olyan réteg, aki ennek a nagyon nagy művelője, meg nagyon mesterként művelője. De számomra pont az volt a visszataszító az irodalomban, az irodalmi körökben is sokszor, hogy azt látom, hogy vannak ilyen emberek, akik így egymásnak ilyen, nem tudom, tehát hímtag méregetésbe ment át a dolog. És aztán egymásnak írnak? Igen, egymásnak írogatnak, és ez nem jó. Tehát, hogy az embernek akarjunk írni. Annak az embernek, aki a hétköznapi valaki. És hogy mostanában így eléggé felhúzom magamat ilyen előadásokon, mert valamiért így nagyon belemegyek, és rájövök arra, hogy a diákoknak nem kell köntörfalazni, tehát nem azért jöttek el, hogy én is elmondjak valamilyen hülyeséget, és akkor azt mondtam, hogy srácok, az a helyzet, hogy nem írnak nektek. És akkor így néznek, hogy mi van. Mondom, miért? Tehát, hogy mondjál 5 olyan könyvet, ami az előző 15 évben jött ki, és azt veszed, hogy ezt neked írták. Nincsen ilyen. És azért nincsen ilyen, mert hogy valaki akkor ilyen stílusban akar írni, és akkor megmutatja a másik szerzőnek, akire éppen neheztel, vagy a fene tudja kinek, hogy jaj, akkor ő tud ilyet írni és képes. És ez tök jó, hogy képes rá, csak hogy felnő egy teljes generáció irodalomfogyasztás, könyvfogyasztás nélkül. Nemrég voltam egy konferencián, ahol ilyen óriási nagy ilyen öltönyös CEO-k, meg ilyenek ültek, és
És így mindenki így mondta, hogy jaj, a Z generáció az ilyen, meg hogy jaj, a Gen Z az ilyen, és így rohadtul ideges lettem. Meg másnapos voltam, mint az állam, mert ingyen volt az ital, és hát én meg egyedül voltam. Nem akartam ezekkel az emberekkel beszélgetni, és hát én meg akkor gondoltam, hogy akkor így olyan italokra ráugrok, amikre amúgy nem lenne pénzem. És akkor én másnap így végighallgattam ezeket az előadásokat, és csak így forrt a vérem, és így nekeltem ott, és így üvöltözni, meg minden. Én mondom, úgyis kifizetnek. És így mondtam, hogy nem a Z generáció nem olvas, hát ti sem olvastok. Hát ez ordít rólatok, tehát ne haragudjatok meg. Tehát egy teljes konferencia. Igen, nem olvasott? Tehát, hogy igen. És tehát, hogy ők még azért nyilván a művelt tanult intelligens embereknek a sokasága. De én mondom, hogy most valljuk be őszintén, hogy mikor figyeltünk utoljára egy könyvre, amit olvastunk, és nem pedig csak azért olvastunk, mert hogy amúgy kéne ilyet is csinálnunk. Egy ilyen rendhagyó irodalomóra alkalmával milyen reakciót kapsz a diákoktól, akik korban viszonylag közel állnak hozzád, meg mondjuk milyen reakciót kapsz a felnőtt pedagógustól? Hát ez nagyon eltérő. Szerintem azért Mondjál nyugodtan szélsőséges példákat is akár. Név nélkül, tehát intézmény és osztály nélkül természetesen. Jó, akkor annyit mondok, hogy egy ferences gimnáziumban egyszer kitiltottak. Mert hát akkor még a 17 éves nagy politikai megmondó, egy ilyen hobbi dzsihadista voltam, aki azért így próbálta oldani a szituációkat, és aztán ugye az ember találkozott a kormány közeli dolgokkal. Nyilvánvalóan ez teljesen természetes, hogy nem iskolai keretek közé való a politika, és azért mertem kimondani azt, hogy én voltam a kormánykritikus, és nem kellett volna ennek ilyen szinten, vagy pedig ilyen, nem tudom, így az ember arcába menően kritizálni bármilyen rendszert, mert nem erre való szintén az irodalom. Ezt meg ugye nekem kellett megtanulni, mint előadó, vagy pedig mint művészetet átadni akaró személy. Úgyhogy az volt ez, de hát voltak olyanok, ahol meg azt tettek, hogy miattam elkezdtek verseket írni, miattam összejöttem valakivel, mert megmertem mondani neki, hogy mit tudom én, mit csinálok, nem tudom, régóta tetszik, leírtam neki egy versben, és azóta együtt vagyunk már 5. éve, és én meg magamba így elküldtem őket a halál hogy én nekem meg nem jött össze semmi, de hát azért. Történt-e az életedben jelentős változás azzal, hogy Budapestre költöztél, és mondjuk elkezdtél egyetemre járni? Mennyire marasztal, hív vissza, szorít Zalaegerszeg meg az itt töltött évek? Hát szerintem a bennem élő kép Zalaegerszegről jobban visszavár, mint Zalaegerszeg maga. Ez alatt mit értesz? Hát gondolok itt arra, hogy én azért többször próbáltam a városnak visszaadni azt, amit szerintem kaptam is részben tőle, de inkább ezek ugye egy személyesen felvett élmények, nem közvetlen emberekhez köthető élmények. És hát többször volt erre próbálkozás, de hát hogy nyilvánvalóan vagy nyitottság nem volt, vagy pedig pont ilyen nem volt éppen alkalom arra, hogy... Bárhogy nem tarthattál itt előadásokat, vagy irodalomórákat? Volt ilyen, vagy... persze, de hát azért nem csak Zalaegerszeg, hanem általánosan azért a megyeszékhelyeken, nagyon-nagyon kevés olyan megyeszékhely van Magyarországon, ahol azért a művészeti ágoknak nem csak hogy a legtetejére járnak el az emberek, hanem hogy mondjuk a közép részére, vagy pedig az aljára. Tehát én nem vagyok azért a legismertebb előadó jelenleg még itt van Magyarországon. Remélem ez változni fog, de hát hogy azért szerintem azért, tehát hogy Zalaegerszegen több olyan koncerten voltam, ahol meg voltam győződve, hogy az adott illető, aki itt van, az egy szupersztár, és itthon 4 jegyet adtak el. Másnap az Aquarium Klubot Budapesten teltházzal töltötték, mert úgyhogy már 2 hónapja eladtak minden jegyet. Úgyhogy azért pont ez az ilyen kulturális különbségek azért itt is tetten érhetően. És akkor nem is tudod levetkőzni ezt a kis vidékiséget, vagy zalaegerszegiséget? Szerintem amúgy, tehát, hogy pont ez egy ilyen jó kérdés, hogy honnantól vidék a vidék, tehát hogy Zalaegerszeg vidék-e? És? Nem tudom, részben igen. Tehát hogy részben nyilvánvalóan igen. Szerintem inkább csak másabbak az emberek. Hogy Budapesten sem műveltebbek, vagy okosabbak, vagy szebbek, vagy jobbak, vagy nem tudom. Nagyobb a piac. Részben amúgy egyetértek vele, részben nem, mert szerintem tehát nem feltétlen a városnak a nagysága jelenti azt, hogy mennyire érdeklődőek az emberek. Tehát, hogy ott egy nagyon pozitív példa, nemrég voltam Sopronban, és tehát, hogy annyian jöttek el csütörtök este nem, mint Budapesten, vagy mint Egerszegen sosem. Tehát, hogy az nagyon meredek, pedig az Sopron nem egy gigászi város. Nem lehetsz profita a saját
hazádban? Nem feltétlenül szeretnék profita lenni saját hazámban, de hát nyilvánvalóan az elismerést, azt nyilván vágyom. Hiszen azért mégiscsak ez a kedvenc településem, és nem azért. Tehát tök érdekes, hogy bennem nem fogalmazódott meg sosem az, mint ami mondjuk majdnem minden osztálytársam, hogy jaj, csak hagyjon már itt Egerszeget. Bennem nem volt olyan, hogy jaj, menjek már fel Budapestre. Nem, én akárhányszor tehetek, tehát hogyha van egy nap, vagy másfél napom, akkor én hazajövök. Tehát engem nem érdekel, én hazajövök. Tehát én szeretem, én akkor tényleg elmegyek, autózok egyet a belvárosban, ami azért nagy élmény, délután 4-kor. De tehát, hogyha elmegyek, akkor nem tudom, felkeresem a régi kávézókat, felkeresem a régi helyeket. Régi barátok már nincsenek annyira, úgy itt feltétlen. Erősen kötődsz akkor. Én nagyon szeretem Zalaegerszeget, igen. Hogy kerültél a TikTokra, és mit csinálsz ott? Az őszinte verzió, vagy a nem annyira őszinte? Jöhet mind a kettő. Jó, akkor a sablon verzió az, hogy hát a Covid beütöttével háttérbe kerültek a közvetlen rendhagyó irodalomórák, és nyilvánvalóan az ember úgy érezte, hogy hát akkor kipróbálja magát a tartalomkészítésnek a különböző szegmenseiben. A másik pedig az, hogy kidobott a csajom, depressziós voltam, és rohadtul semmi kedvem nem volt semmihez. Akartam csinálni egy YouTube videót, véletlenül vertikálisan helyeztem el a laptop elé az akkori telefonomat, és amikor lehelyeztem, akkor mondtam, hogy ez egy TikTok videó. Mondtam, hogy azzal legalább gyorsabban végzek, és mehetek sörözni. És akkor feltöltöttem a videót, véletlenül megnézték 400 000-en. A Hogyan tűnj okosabbnak novella elemzésnél című 47 másodperces szösszenet, ortó nagy butaságokat mondtam benne, és aztán gondoltam, hogy jó, hát akkor ezt ennyien megnéztek, akkor innentől minden nap ez lesz. És aztán szépen onnantól olyan mindennapossá vált, hogy akkor napi egy videó, aztán amikor már így ráéreztem, akkor egy napi 2 videó. Azért ez melós dolog. Van benne meló, és pont tehát ez most már a jelenlegi Vencenek a probléma, hogy ne kezeljen melóként. Amellett, hogy most már ugye főállásban is tartalomgyártó vagyok különböző cégeknek, különböző zenekaroknak, és hogy úgy érzem, hogy most már van egy én projekt, és akkor olyan, hogy most az én projekttel kell foglalkozni. De hogy nincsen benne minden nap az a szeretet, ami mondjuk akkor benne volt. És ezt kell visszahozni. És ezek ebben a kis TikTok videóban mind irodalom jellegű, vagy irodalmi témákkal foglalkozol? Hát nem mindegyikben most már, de a legelején azért ezzel indult az egész, aztán egyik nem volt kedvem irodalomról beszélni, akkor csináltam helyette, nem tudom, zenéről. És akkor a zenének köszönhetően meg aztán belekerültem a zeneipari életbe, mint mezei rajongó, aki aztán, tehát én szolfésból is megbuktam minden ilyenben. Úgyhogy ahhoz képest most vicces, mert hogy így kell ilyen sok helyen már szakértőként kérdeznek, hogy és akkor mi a véleményem erről, én meg igen. És komolyan mondod, hogy mit gondolsz róla? Ó, persze. És kik a követőid? Szoktad nézni? Vannak ilyen elemzések, adatok, meg egyebek? Tehát ki az, aki megnézi a te kis videóidat? Hát ez a 15 és 23 éves korosztály közé datálnám. Elsősorban nők amúgy, ami vicces. Miért lenne vicces? Hát mert tök jó érzés, azért mégiscsak ilyen jó egó simogató az, amikor elmegy az ember egy előadásra, és így úgy néz ki a közönség, mint egy Taylor Swift koncert. Tehát, hogy így van 3 szerencsétlen faszi, aki így áll, és így, igen, hát nem tudom, mit keresek itt, és akkor hányok meg az, Odysseus mesé, és akkor még jöttem. Na jó van, akkor... Hogy néz ki egy ilyen önálló est? Hogyan kell elképzelni esetleg azoknak, akik mondjuk nem vettek még részt a Ki is az a Varga Vence című például? Most az egyszer annyit megengedek magamnak, hogy hát el kell jönni és meg kell nézni. Ennél többet nem mondhatok. Mert többi titok. Igen. Tehát azért titok amúgy, hogy ez sem ilyen önállítás akar lenni, hanem mert hogy van 2-3 olyan est, ami még azért ilyen már be van járatva, viszont szeretném azt még ilyen masszív vidéki turnékra elvinni, hiszen tehát, hogy látszódott az mondjuk akár most egy soproni vagy egy győri előadásból, hogy ennek nagyon-nagyon nagy sikere lehet. Tehát, hogy jó a visszajelzés. Ez stand-up? One man show? Slamből fakadó szövegolvasás, ami stand-uppal van egybekötve, és az újak pedig már stand-upon. Mennyi idő egy ilyen önálló est? Időtartamban? Hát 2 óra. És bírod? Az a kérdés, a közönség bírja. Rajtam múlna egy 4 órát is szívesen, és most volt egy ilyen dupla est. Pont az, hogy van az Aszimetria, meg a Ki az a Varga Vence nevű est, és akkor ez mind a kettő egy ilyen slammelős, ilyen
kell dolgozó valamicske. És hát ott volt egy olyan dupla teltház Budapesten, hogy azt hiszem, nem tudom, tehát hogy 5-től 7-ig lement az egyik, és akkor 7:30-tól meg 9-ig, 10-ig a következő etap. És hát azt azért éreztem a 4. óra végén, hogy fáradok, de nem úgy éreztem, hogy rosszabb vagyok, hanem inkább úgy, hogy tehát olvasom a szöveget, és folynak össze a szavak a számban. Tehát már elkezdtem így beszélni. Fizikailag bírod egyébként? Van valami felkészülés, nem mondom, hogy elmész előtte futni, vagy multivitamin koktélt iszol, tehát azért az ember kiáll. Ó, persze, igen, és akkor is előveszem a terméket, és akkor így megmutatom, hogy amúgy mindig ezt szoktam inni. De az a recept, hogy nincsen recept, az a recept, hogy én kiállok, és magamat fogom elmondani. És teljesen lényegtelen, mert tehát, hogy valakinek előbb-utóbb úgy is tetszeni fog, és valakinek úgy is gyűlöletes leszek az este végére is, mert hogy mondok valamit, ami megsértődik. De ez teljesen rendben van, mert akkor az azt jelenti, hogy érzelmeket váltottam ki belőle. És na, az már az irodalom, az már a humánum, az már a művészet. Most jelen állás szerint, ha meg kellene határozni azt, hogy te mivel foglalkozol és mit csinálsz, akkor most hogy határozod meg magadat? Hol tartasz? Előadó, művész, tartalomgyártó, ez remek. Hát így képzelted, nem így képzelted, így szeretnéd? Ennél sokkal kevesebbet képzeltem, de tehát, hogy nyilván van egy ilyen nagyon távoli cél, és akkor mindig ugye van egy ilyen, hogy ki kell tűzni a lehetetlent is. És az a helyzet, hogy a lehetetlen is most már lehet, hogy elérhető, és amiatt, hogy elérhető, onnantól meg frusztrációval jár az egész, hogy akkor vajon sikerül-e. Mondd nekem ezt a lehetetlen számban. Hát, mint a... Nézőszámot jelent, gondolom. Hát akkor lőjük be az zárt mozit, hogy ilyen, és ehhez hasonló teltházas vidéki túlnék sokasága. Ki szervezi neked ezeket a fellépéseket? Mindent magad csinálsz? Igen. Nem sok ez egy kicsit? De, rettenetesen. Ez a fiatalkori fáradtság, krónikus fáradtság, van egy ilyen betegség is. Azt hiszem, hogy ebben majdnem minden fiatal szenved, pont amiatt, mert hogy nyilvánvalóan pont az a sok lábon állás, ami azért ezt a mai világ invokálja, és ezt a szituációt, ez azért azt is jelenti, hogy sokkal több időt igényel, majdhogy nem minden. Tehát, hogy most már nem elég azt szerintem, és én azzal biztosan nem elégszem meg, hogy bemegyek mondjuk 10-re dolgozni, és akkor este 6-kor eldobok a kezem ügyében mindent, hazamegyek, megnézem a nem tudom, jóban, rosszban, és akkor alszok egyet, tehát, hogy az nem én vagyok, hanem tehát, hogy amíg van ennek jövőkép, addig azért azt a vasat ütni kell erősen. És tehát pont azért, mert hogy nem feltétlenül azért, mert irányításmániás vagyok, de hogy, tehát, hogy amíg nekem van kapacitásom arra, hogy olyat csináljak, ami olyan, ahogy én elképzelem, és azt én meg tudom teremteni magamnak, akkor addig teljesen felesleges mást belevonnom ebbe. Tervben van egy menedzsernek az alkalmazása felvételbe, és hát inkább tehát, egy menedzsmenthez bekerülni. De nyilvánvalóan a teljes állású előadóság lenne a végcél. A teljes állású előadóság pedig lehet akár az, hogy mondjuk van egy hónapban 7-8 irodalomórám, ami nem sok, viszont az már bőven elég arra, hogy mondjuk megéljek belőle. Meg mondjuk 2 önálló est, mit tudom én, Szexárdon meg Baján, mondjuk az egész közel van, akkor Szegeden. Az, hogy azt említetted ezt a szót, hogy kiégés, ez már megjelent nálad, jelen van, elmúlt, kinőtted, hát most jön éppen még. a kiégésem közepén vagyok ismételten. Nem látszik rajtad. Nem, leégés látszik most rajta. Ez mi? A kiégés? Tehát én azt érzem, hogy minden olyan dolog, ami korábban örömet okozott, és valószínűleg örömet kéne, hogy okozzon, mert az alkotásnak az öröme az létezik, az átcsap egy ilyen teljesítménykényszerbe, számok nézegetésébe. Tehát, hogy például pont az, hogy jó, igen, most csináltam egy ilyen videót, ez korábban miért ment ilyen jól, most miért nem megy ilyen jól, ezt ennyien nézték meg, ezt ennyien lájkolták. Mi van, most nem nézek olyan jól ezen a képen, tehát hogy azért, ezek azért egészen hatással vannak az emberre. És hogyha ezzel uralkodik az emberen, akkor ott nagyon nagy problémák lesznek, és az nálam például, tehát hogy egészségügyi problémával vált, úgyhogy... Konkrétan? Hát konkrétan tehát hogy tavaly a fesztivál szezonban dolgoztam több zenekarral, kiadónál dolgoztam, nevetséges összegekért, csak azért, hogy megmaradjon a nevem, és aztán ugye szépen lassan, hogy jelen legyek a palettán, és azért, tehát, hogy például volt olyan, hogy nem emlékeztem arra, hogy találkoztam valakivel. Tehát, hogy konkrétan jelen voltam testben, beszéltem is az adott illetőhöz, de hogy nem. Plusz, hogy gyomorgondjaim lettek, elkezdtem kopaszodni például, tehát, hogy ez
ilyen agresszívan Mickey Jagger-esedem, megfelelő már nincsen hajam. És tök vicces, mert az egyik legsikeresebb TikTokos projekt az a Mondatok, amiktől kopaszodom című sorozat volt, csak aztán közben tényleg elkezdtem kopaszodni, úgyhogy most már ez ilyen aggasztó. Tehát, hogy többet nem mondok ilyeneket, mert teljesen. Mit lehet ez ellen tenni? Kiégés ellen? Mit tudsz te tenni? De azt hittem, hogy a kopaszodás. Ne, hát az nem. Sok minden nem. Kiégés ellen, hát kettővel hátrább venni az ablakon. Elfogadni, hogy ez egy változó. Tehát, hogy maga az én, mint előadó, az egy olyan változó, amihez, tehát, hogy mind a személyiségemet kell adaptálnom, mint pedig a mondani valómat és a céljaimat. Úristen, ezt életemben nem mondtam ki ilyen szépen, te jó, hogy... Fogadjunk, hogy betanultad. Nem, sosem, de ez így komolyan, most. Többet kéne fáradtan interjút adnom, lehet, hogy akkor... Van-e segítséged kiégés ellen? Hát járok pszichológushoz, az sokat segít. Sokat segít? Rendkívül, igen. Ajánlom mindenkinek, járjunk pszichológushoz, fiatalok főleg. Ez komoly? Nagyon. Tehát az a legérdekesebb része, és ez megint egy ilyen fentről lebeszélő valamiként hathat, hogy ha az ember elkezd járni pszichológushoz, akkor észreveszi azokat az embereket, akiknek nagyon kéne pszichológus. És tehát látja azokat a tendenciákat, látja azokat a sormintákat, amiket lehet, hogy én is korábban elkövettem. De hogy már szerencsére nem, mert hogy nem egy exakt megoldást kap az ember, és ez nagyon fontos része az egésznek, hanem szépen lassan magam találom meg a kiutat. Nem csajozol előadás közben? Nem. Mert belebuktam már korábban, tehát ezt is meg kellett tanulni. Nem feltétlenül előadás közben, előadás után. És főleg amiatt, mert nagyon nehéz belőni pont az én közönségemet, tehát hogy voltam, hogy nem tudom, egy beszélgetésnek egy nagyon késői szakaszában derült ki, hogy a hölgy 18 éves, ami most én 22 vagyok, rendben van. De hogy így, tehát, hogy azért meg főleg, amikor véletlenül kiderül, hogy 16, és akkor ott kell nemet mondani, mert az meg már nem férhet bele, és akkor azok azért nem azok a pontok, amiken szívesen átmegy az ember. Állítottál föl magadnak ilyen típusú szabályokat? Hát az a szabály például, hogy rajongóval nem jöhetek össze. Tehát, hogy aki rajong azért, amit csinálok, az nem. Az így instant, hogy nem. De elsősorban azért ma elfogult lenne a munkásságommal. Tehát, hogy az egy nagyon érdekes dolog, és talán valószínűleg a maszkulinitás ebben a tekintetben tetten érhető nálam, hogy meg akarjak dolgozni annál a hölgynél, a művészetemmel is. Tehát el akarjam élni a legitimitásomat nála ebben is. Nem csak abban, hogy én egy kedves, ügyes gyerek vagyok, hanem hogy amit ő lát belőlem színpadon, azt nem amiatt látja, mert hogy korábban láthatta. Mi az, amit elképzelsz magadnak? Hova szeretnél eljutni? Elmondtad, hogy 600-al legyenek, mint az Art Moziban, meg az előadások. Egyébként van valamilyen stratégiád, amit már fölépítettél, hogy mi az, amit nincsen stratégia, de hiszek benne, hogy a kemény munka és a szamárlétra végig lépegetése hosszú távon jövedelmezőbb, mint hirtelen befutni. Tehát, hogy valószínűleg van sejtésem arról, hogy hogyan lehetne sokkal rövidebb időn belül befutni, de hogy az annyira torzítaná az én képet, meg az azonosságot, hogy azt inkább nem. Hanem akkor inkább lassan, szépen építkezve, és az, hogy Zalaegerszegen itt volt egy már megszűnt hely, a Borháló, tehát 18 emberrel kezdtünk. Oda, hogy eladtam egy tavasszal 300 jegyet Budapesten, annak már van egy ilyen tetten érhető íve, kronológiailag végig lehet vezetni, és pont emiatt érzem azt, hogy na igen, akkor ennek lehet az, hogy aztán a 300 eladott jegyből lehet egyszerre 500 eladott jegy akár. És az meg már valami olyasmi, ami már úgy egészen közel van ahhoz, amit elképzelek magamnak. De te ezt egymagad érted el, tehát te látod azt, hogy mennyien mennek el az előadásodra, hogyan fogy a jegy. Tehát ez egy azonnali visszacsatolás, annélkül, hogy te mégiscsak vagy valaki, mégiscsak elértél már valamit, hát teltházas előadásaid mennek. Igen. Hála Isten. Hát de ez így van rendjén. Így van, de hát akkor ennek örülsz, nem? Nem. Miért? Azért nem, mert tehát, hogy a munka nincs befejezve. Tehát, hogy az apró örömöket meg kell ünnepelni, de hogy nem az a cél, hogy én most ünnepeltessem magamat, hanem hogy minél több emberre hassak úgy, hogy azt az üzenetet, amit én gondolok, akár a művészetre, akár az életről ugyanúgy, azt meghallják, és azáltal a másiknak is legyen úgymond ilyen katarzis élménye. És a katarzis élménye alatt most csak
redukáljuk le annyira, hogy ha bejön a terembe, akkor más emberként hagyja el később. Mert nem tudom, tehát hogy nyilván sok esetben, és például pont Sopronban volt, ez az életem legkedvencebb eladása volt, azért említem meg ennyiszer. Oda jutottam prekoncepció nélkül, hogy lesznek 10, aztán túléljük, és helyette nem ez volt, hanem voltak 90-en, vagy 80-an, tök mindegy. És hogy sokan jöttek oda utána, hogy én vagyok a TikTokos hülye gyerek, aki nyomja a péniszvicceket, meg minden ilyen, és hogy ott helyben meg, tehát hogy sírta. És tehát, hogy akkor az egy olyan valami, aminek így van jövőképe. Téged az elégedettséggel tölt el, hogyha azok, akiknek előadsz, vagy akik meghallgatnak, azoknak te segítesz azzal, hogy mondasz valamit, ami őket éppen kirántja abból a helyzetből, ez jó? Hát ha már miattam kicsit másabb a gondolkodás, akkor jó. És az nem feltétlenül ilyen tömegpszichózis akar lenni, sokkal inkább valami olyasmi, hogyha mondjuk valaki egy poént idéz, és hallom, hogy te ezt nem én mondom, és akkor de mondom, na ez király. Tehát valami az ilyen visszacsatolások azok, amik számítanak, vagy azok, hogy az én estemen jöttek össze, az ezerszer többet ér nekem, vagy az, hogy a te videód után felhívtam a nagymamámat, és voltam, hogy felhívtam a nagymamámat, majd beteg volt, és másnap meghalt, és kiderült, hogy az én telefonhívásomra vár. Nekem volt egy ilyen szilmam a szövegem, kitettem TikTokra, mert már így gyűlöltem előadni, mondom, jó van, akkor ezt végezzük ki, és azzal végzem ki az ilyen szöveget, hogy kiteszem TikTokra, aztán akkor vakvilágtalan megnézte, azt megnézték 500 000 valamiért. Tök jó, és így rengeteg ember csatolt vissza rá, hogy na, ez neki kellett pont. És na, azokért megéri csinálni ezt az egészet, tehát ott meg azért van ennek. Szóval most ennyi idősen mi a végcél? Nem lehet végcél, hanem mi a közeli cél? Inkább így kérdezem tőled, hogy mi az, amit szeretnél ebből élni? Hát igen, egy stabil, permanensen, tehát egy olyan fenntartható állapotnak az elérése, ahol az előadáson és a tartalomgyártáson kívül, ami elsősorban a saját magamnak való, plusz a nekem szerelem zenekaraimnak való tartalomgyártásból tökéletesen meg tudjak élni. Egymaga. Tehát ez a rövid távú, vagy közép-hosszú távú cél. És remélhetőleg, hogy ez meg fog történni. Sok sikert kívánok neked ehhez, és köszönöm, hogy beszélgetünk. Én köszönöm a beszélgetést. Habos kávé, ahogyan én szeretem. Nincs műsor szponzorok nélkül. A személyes hangulatú beszélgetések létrejöttét fontosnak tartotta aranyfokozatban a Kávélabor, a professzionális anyagmozgató gépeket, technológiákat tervező és gyártó 3B Hungária Kft., a Göcsej Tájegység hagyományainak továbbélését elkötelezetten támogató Nasztebau Kft. Ezüstfokozatban a fenntartható agrárium innovatív fejlesztője, a Baki Agrocentrum Kft., a közműépítő és különböző földmunkákat végző Hidrokom Kft., a nemzetközi ingatlanforgalmazó, a Remax Home Center Zalaegerszegi irodája, az acélszerkezeteket tervező, szerelő és kivitelező Tornyos és Társa Kft., bronzfokozatban a kávé, koktél, limonádé szirupok, pürék gyártója és forgalmazója, a Kiki Mix és Co. Kft. A műsor támogatója az Alaszám Informatika, az intelligens megoldások szállítója.